Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, a 19. hullám. Ez a maja naptár szerint van így, és ez a maja naptár, ez egy nagyon precízen kidolgozott kalendárium. Ebben a naptárban van összesen 20 hullám. Ezek a hullámok a rezgést mutatják. Egy hullám mindig 13 napig tart. Ez olyan, mint a mi naptárunkban a hét. A 19. hullám április 18-án indul, és április 30-áig tart. Mindig, ha egy hullám megindul, van egy ilyen napi erő, és az kihat nem csak a napra, hanem erre az egész hullámra. A mai szimbólum eszerint a naptár szerint a men szimbóluma. Magyarra lefordítva sas madárt jelent. Ebben az időben kell, hogy átlássuk a dolgainkat, vagy tervezzünk valamit, amit nem a jelenben, hanem a jövőben szeretnénk megvalósítani. De meg kell, hogy értsük az összefüggéseket is. Ez a szimbólus, tehát ez a sas madár mutathatja azt is, hogy összekötetésben állunk az égi hatalommal. Ami még fontos ez alatt az idő alatt, ebben a 19. hullámban, hogy erősítsük a hitünket. A vallási területen is, viszont azt is jelenti, hogy higgyünk magunkban, vagy abban, amit mi tervezünk. A maja kultúrában vannak ilyen állatok is, akik adják az erőt. Ebben az időben természetesen, mint ahogy ez a men jelenti is, ez a sas madarat jelenti. A kristályok energiája most ebben az időben ametiszt. Ametiszt tisztít valamit. Nem csak a gondolatainkat, az érzelmeinket, és segít abban, hogy mi elbúcsúzzunk a félelmeinktől, hanem tisztítja a teret körülöttünk. Ezt használhatjátok otthon, a lakásban, vagy a házban, mert hat az energiára, ami benneteket körülvesz. Ez az ametiszt segít abban, hogy a félelmeinken túltegyük magukat, és van a kisugárzása miatt egy ilyen gyógyító hatása is. Ebben a 19. hullámban van kettő fontos nap, az egyik április 18-án, a másik pedig április 20-án. Ezt a német nyelvű területen portáltágnak hívják, szó szerint lefordítva nincs értelme, ezt úgy tudnám mondani, hogy a nap kapuja. Én inkább úgy fordítanám le, hogy itt nyílik egy lehetőség, egy kapu, ami kinyílik az égi erő területére, mert ezekben a napokban a mi földünk kapcsolatban áll a plejádokkal, és mi intenzíven érezzük ezt a hatást, a plejádok hatását, lehet, hogy érzékenyebbek vagyunk, viszont a spirituális munkához, a gyógyításhoz nagyon jó, vagy alkalmas egy szertartásra, vagy arra, hogy visszahúzódjatok, meditáljatok arról, amit el szeretnétek érni. És ez volt az üzenetem ebből a maja naptárból. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!